Tehát itt kell lennie, nem pedig ott. Na és... Most meggyőződhetünk róla, hogy tényleg alkalmasok vagytok-e a pályára. Kész vagy, Doki? Felőlem kezdhetjük. Kérsz egy rágót? Milyen ízű? Formalinos. Utálom a formalint. És most, fiúk, szeretném bemutatni nektek... Elfelejtettétek kihúzni. Kemény, mint a kő. Tegnap este magam vittem át a hűtőből az előkészítőbe. Elromlott a termosztát? Sajnálom, kapitány, el kell halasztanunk. Bocs, fiúk! A parti lefújva. Köszönöm. Kapd le. Van sanszom rá, hogy felcsípjek egy kis dohányt? Nincs meló. Itt mindig van meló. Épp most futott be egy tekne. Az emberei eltűntek a láthatáron. Én kirakom egyedül, ha akarja. Megmondtam, nincs meló. Nem tetszem. Nincs semmi bajom veled. De be kell tartanom a főnök utasításait. Mi a gond? Semmi, csak megkérdeztem, hogy tudna-e adni valami kis melót. Tudna? Persze. Ha visszafizetsz 30%-ot. Jó, de ha visszaadom a 30%-ot, semmi nem marad, ennem is kell, nem? Már épp elég kövér vagy. Fogyókúrász. Jót tenne az egészségednek. Most pedig tűnés. De ha nem eszem, nem tudok WC-re menni. És ha nem tudok WC-re menni, akkor tudja, ideges vagyok, és boldogtalan leszek. És az nem valami jó. Alig, hanem defekt. Majd én fordítok neki. Ismerem a jelbeszédjüket. Oké, de ne húzz az időt, atléta.
Hé, atléta! Mit mondott? Hát... Azt mondta, jobb lesz, ha eltűnsz innen, különben bele fogja verni a fejedet a seggedbe.